Azt gondolom, hogy tavaly ősszel a kata törvény reformjánál, vagy fogalmazhatunk úgy, kivezetésénél találkozhatott a társadalom szélesebb rétege először azzal a jelenséggel, hogy milyen nehéz helyzetben, vagy legalábbis furcsa helyzetben vannak a Magyarországon dolgozó ételfutárok, ugyanis elsősorban ők szerveztek spontán módon tüntetéseket a kata törvény kivezetése ellen, és aztán egyre másra láttuk, olvastuk a híreket, hogy mennyivel többet kell nekik akkor majd így adót fizetniük, és mennyivel nehezebb helyzetbe kerülnek. Nos, akkor szerveződött egy Facebook csoport, amely ezt a tüntetés sorozatot szervezte, és most azt hallottuk, hogy elképzelhető, hogy szakszervezetté növi ki magát ez a kezdeményezés, ugyanis a másik tény, amiről szintén keveset tudott a társadalom, hogy Magyarországon gyakorlatilag az ételfutárok számára nincs szakszervezet, és ezért is érzik magukat olyan kiszolgáltatottnak, és ebben teljes mértékben igazuk van. A Mi Hazánk mozgalom szeretné leszögezni álláspontját, hogy érdekeltnek tartjuk magunkat abban, hogy legyen az ételfutárok számára szakszervezet, és felajánljuk mindenféle segítségünket annak érdekében, hogy ez létrejöjjön. Tehát azt szeretnénk üzenni innen az ételfutároknak, a szerveződő szakszervezeteknek, hogy partnernek tekinthetnek minket, kinyújtjuk segítő kezünket, ha úgy tetszik, és úgy segítünk, és olyan módon, ahogy nekik erre szükségük van, és nyugodtan kereshetnek minket a jövőben, mert közös ügyünk, hogy a magyar ételfutárok erkölcsi és anyagi megbecsülést leljenek.